Na, sziasztok, megint itt vagyok, és megint itt van velem Szilike. Folytassuk is, ahogy lássátok, meg sem mozdultunk, csupán 10 vagy 20 darab másodperc van a két különbözéshez. Amúgy Szilike, te hol tartasz közben? Amit megkaptam. Kapod a falut? Mindjárt kell ide érjél. Látom is a nevedet, ott gyökérkedsz errefele. Ezt te építetted, ugye? Nem ezt, csak az alját. Ahogy lássátok, ő Szili. Ő hozott fát nekem. Az űrge pásztor, az Szili. Az. Nekem van ilyen csákányom. Nekem izét tudsz adni követ. Várjál, no, mert valami nem jó. Átrakom gyorsra. Kapd el, anyu! Kapd el, anyu! Hogy halljátok, most innen megy a rajzfilm, amit nem is néznek. Nem nézem. Van fád? Nem szád, fád. Valami pedig. Eljössz velem, Szili, a belgai házamba, bemutatnak a pávának. Aha. Mi jön a szénnek? Kaptál? Kapjál. Tessék? Én nem raktam be konvertálni semmi sem. De is kell, ha egyszerre felveszek, hogy 3-4 részt felroppintom egyszerre. Na de... Én fát várok még mindig, az a helyzet. Hozok pusit. Kaptam bányát! Én nem vasat kaptam, hanem bányát. Jó, nem jó. Mit jelent az a holdkóros? Ja. Én is azt mondtam, ilyen ilyen, aki görcset kapott, tudod? Mint cunami. Szilike. Mi van, kivitted a mérföldkövet? Sütünk már, mi van, sütünk? Azt a házat roppintsuk fel. Roppintsam fel.
Amúgy meg lesz, és akkor már annyira egyszerű, és akkor tudunk menni más csinálni. Bányászni, fát vágni. Homokot a szérzek én. Csak úgy kéne megcsinálni. Mi az? Semmi. Hallod? Igen. Ne basszál, akkor lehet, hogy haladszódik a videóba is. Jaj, Gutta. Nem, hogy annyi baj legyen, mert a nézők az elsők. A többet él az életed, mint az életem. Te szerinted. Szerintem meg többet ér a sajt. Luk. Adok vőt vannak. Szerintem meg többet ér a sajt, mint a poliszka. Emiatt. Mi az? Szeretem a kakaót. Én meg a sajtot. Én a sajtot szeretem. A kakót nem. Te mit csinálsz, Szilike? Szeded a homokot, ne! Röhögtessél már! Egyszer, ekkora hülyeségeket csinálsz. Zavar, hogy téged nézlek? Au! Vahol. Hoppá! Tudunk csinálni üveget, ha tudnám, hogy kell. Úgy lehet üveg agyagból kell. Ó, no! Üveget festetted, vagy mit tudom mi bőke. És festetted? Hát már, hogyha meg lehet már benn van a színes üveg, akkor használjuk ki. Majd, ha valami külön sorozatot szeretnétek, vagy valamit, akkor iratkozzatok fel, szóljatok, és a következő részben találkozunk. Sziasztok! Ó.